Mm-hmm. Yeah. Slow, nice and slow. Sziasztok! A mai videóban szeretném nektek megmutatni, hogyan lehet horgolni egyszerűen egy úgymond fedeles váltáskát. Ehhez nem lesz másra szükségünk, mint 2x80 g fonalra. Én most egy medium 4-es fonalat fogok használni, ehhez egy 5 mm-es horgolótűt, és azért van szükség 2x80 g-ra, vagyis összesen 160 g fonálra, mert egyszerre két fonallal fogunk dolgozni. Kezdésképp elkészítjük a kezdőhurkunkat, ehhez egy X-et formálok így az ujjaimon, bedugom a horgolótűt, és a fonalat áthúzom ezen a lyukon. Majd pedig megfeszítem. És kész is van a kezdőhurkunk. Az alapsorunk 47 láncszemből fog állni, ehhez felveszem a horgolótűre a fonalat, pontosabban fonalakat, és áthúzom a lyukon. Ez eddig 1, 2, 3, nem szabad túl szorosan, mert akkor nem fog átjönni a lyukon a fonál. Eddig 3, 4, 5, nekem el is készült a 47 láncszemből álló alapsorom. Ez nekem összesen 40 cm hosszú, körülbelül 40-41 cm lett, és hogyha ettől rövidebbet vagy hosszabbat szeretnél, akkor ezt bármikor megteheted, viszont ez nagyon fontos, hogy páratlan számból álljon az alapsorod, mert hogyha páros számú lesz a láncemek száma, akkor az nem fog később nekünk működni a további munkánk során. A munkánkat úgy fogjuk folytatni, hogy nem a fronti részre fogjuk behelyezni majd mindig a pálcánkat, hanem hogyha fordítunk egy kicsit ezen, akkor látszanak itt ezek a kis puklik, ezek a hátsó szemek, ebbe fogjuk ölteni a rövid, illetve az egyráhajtásos pálcáinkat. Első lépésként kiadjuk a legelső hátsó kis szemet, és egy rövid pálcát fogunk a második szembe, vagyis ebbe készíteni. Ez bedugom ugye a horgolótűmet, felveszem a fonalat, áthúzom rajta, ekkor két hurok van a horgolótűn, majd pedig felveszek még egy adag fonalat, és áthúzom mind a kettőn, és elkészült az első rövid pálcánk. A következő hátsó kis szembe egy egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni. Az úgy néz ki, hogy felveszek egy adag fonalat, bedugom a pálcámat, pontosabban horgolótűmet, felveszek egy adag fonalat, áthúzom, ekkor 3 hurok van a horgolótűn, felveszek egy adag fonalat, áthúzom az első 2 hurkon, majd pedig még egyszer felveszek egy adag fonalat, és a maradék 2 hurkon is áthúzom. És elkészült az egyráhajtásos pálcánk is. Ezt a mintát fogjuk ismételni végig a soron. Most ugye következik megint egy rövid pálcánk, ami úgy néz ki, hogy ebbe a hátsó kis szembe beledugom a horgolótűmet, felveszek egy adag fonalat, áthúzom rajta, majd pedig felveszek még egy adag fonalat, és ezen a 2 hurkon, ami a horgolótűn található, áthúzom az egészet. Most pedig egy egyráhajtásos pálca készül. Ehhez felveszek egy adag fonalat, bedugom a horgolótűmet a szembe, a hátsó szembe, felveszek még egy adag fonalat, áthúzom, ekkor 3 hurok van a horgolótűn, még egy adag fonalat felveszek, áthúzom az első 2 hurkon, ekkor már 2 hurok található horgolótűn,
majd felveszek még egy adagot, és áthúzom ezen a 2 hurkon. És igazából ezt a mintát ismételjük végig a soron. Találkozunk, hogyha végeztél vele. Mint láthatjátok, nekem elkészült az első sorom. Összesen 46 szemből kell állnia, és folytatásként a második sorhoz megfordítjuk a munkánkat. És itt már a felső szemekbe fogunk horgolni. Mivel nem készítettünk magasítást külön, ezért igazából kezdhetjük a legelső szemmel. Ezt most itt nem kell kihagynunk, vagyis ezzel a szemmel. Első lépésként ugye egy rövid pálcát fogunk horgolni, ezt behelyezem a horgolótűmet, felveszek egy adag fonalat, áthúzom, 2 hurok van a horgolótűn, majd pedig még egy adag fonalat felvéve azt is áthúzom rajta. A következő szemünkbe, ebbe pedig egy egyráhajtásos pálcát fogunk készíteni. Ezt felveszek egy adag fonalat, bedugom a szembe, a lyukba, felveszek még egy adag fonalat, áthúzom, ekkor 3 hurok van a horgolótűmön, felveszek egy adag fonalat, áthúzom az első 2 hurgon, majd még egy adag fonalat felvéve azt is áthúzom az utolsó 2 hurkon, ami ugye megmaradt. És igazából ezt a mintát fogjuk elkészíteni végig a soron. Elkészültem a második sorommal, láthatjátok az eredményét, és igazából ugyanazt fogjuk csinálni, amit ebben a sorban, megfordítjuk a munkánkat, nem hagyunk ki egy szemet sem, ugyanis nem végeztünk magasítást. Rögtön az első szembe egy rövid pálcát fogunk horgolni, majd pedig a második szembe egy egyráhajtásos pálcát, és ez így fog menni tovább végig a soron. Mint láthatjátok, én elkészültem a darabommal, amiből a táskát fogom készíteni. Ez nekem egy körülbelül 24 cm magasságú darab lett. Összesen 20 sort horgoltam végig rövid, illetve egyráhajtásos pálca váltakozásával. Most pedig következzen egy szegélyezés, ugyanis hát látható ugye, hogy nem túl egyenletes. Egy kicsit fordítok a munkámon, majd pedig itt a szegélyén megkeresem a lyukat, ahova a rövid pálcát fogom horgolni, nekem jelenleg itt található, felveszek egy adag fonalat, áthúzom, majd amikor 2 hurok található a horgolótűn, akkor még egy adag fonalat áthúzok ezen a 2 horgon, és kész is van az első rövid pálcánk. És így haladunk végig. Mint láthatjátok, én elkészültem a szegélyezésemmel, és most nem lesz más dolgunk, mint elvágjuk a fonalat, áthúzzuk ezen az utolsó hurkon, meghúzzuk, megerősítjük, és ezzel kész is lett a szegélyezésünk. Most pedig az következik, hogy ezeket a megmaradt kis kilógó fonalakat elrejtjük. Én ezt úgy szoktam csinálni, hogy így bedugom a sorok közé a horgolótűt, felveszem a fonalat és áthúzom rajta. Most pedig következzen a táskának az összeillesztése. Mint láthatjátok, én már kijelöltem magamnak mind a 2 oldalt, hogy hol fogom befejezni az összeillesztését a táskának. Fontos, hogy használjatok valamilyen jelölőt, vagy számoljátok ki pontosan a szemeket, hogy ne csúszson el a munkánk sehol. Láthatjátok, ezt majd ide fogjuk illeszteni. Így. És hogyha ezzel meg vagyunk, utána lesz egy táska fedelünk a kis váltáskánkhoz. Szerintem nagyon praktikus, sokkal biztonságosabb, mint hogyha nem lenne fedele.
Én itt most 29 szemet számoltam ki az oldalán. Ugye ezt ráhajtva fogom majd összeilleszteni, mind a két oldalt ugye 29 szem van kiszámolva, de ez teljesen testre szabható, ugyanis hogyha kisebb táskát csináltok, mármint rövidebb táskát, vagy esetleg nagyobb táskát, akkor ugye ez tőletek függ, hogy hol szeretnétek megcsinálni a ráhajtást, milyen mély legyen a táska, mekkora legyen a ráhajtás, hogy teljesen lefedje, illetve csak egy kicsit fedje le. Ezt rátok bízom. Én személy szerint ezt így számoltam most ki. Következő lépésként egy kezdőhurkot fogok készíteni. Mint ahogy azt a videó elején már mondtam, ehhez először is egy X-et formálok az ujjaimon, bedugom a horgolótűt, majd pedig a fonalat megfogva áthúzom ezen a lyukon. Kicsit húzok rajta, hogy szorosabb legyen, ne jöjjön szét. És következik a táskának az összeillesztése. Ugye, mint már mondtam, kijelöltem a megfelelő számú láncszemet, és egészen a jelölőig végig fogjuk horgolni rövid pálcával. Első lépésként megkeresem a legelső láncszemeket, behelyezem a horgolótűt, felveszek egy adag fonalat, áthúzom, majd pedig a horgolótűn található két hurkon is áthúzok még egy adag fonalat. És kész is van az első rövid pálcánk. Majd pedig megkeresem a következő szemeket, így, áthúzom a fonalat, majd áthúzom a két hurkon. És így haladok végig egészen a jelölő szemig. Elkészültem a táska jobb oldalának az összeillesztésével, a következő lépésünk pedig az lesz, hogy egy 65 szemből álló sort fogunk horgolni. Nem vágjuk el a fonalat, itt folytatjuk a munkánkat. Ugye felveszek egy adag fonalat, áthúzom, majd megint, és ezt kell elvégeznünk 65-ször. Ez eddig 2, 3, 4, 5. Találkozunk, hogyha sikerült meghorgolnatok ezt. Én elkészültem a 65 láncszemből álló soromból, vagy láncomból. Igazából annyit megjegyeznék még, hogy ez is opcionális, hogy mennyire szeretnétek hosszúra ezt a táskát. Hogyha egy sokkal hosszabban csüngő táskát szeretnétek, akkor nyilván akár duplányit is horgolhattok. Én most egy egyszerű kis rövid váltáskát szeretnék készíteni. Szóval amikor elkészültem ezzel, egy kicsit fordítok a munkámon, és megkeresem a jelölőmet, ahol össze fogom illeszteni a táskát. Először is behelyezem a horgolótűmet az első láncszembe, majd pedig a jelölőhöz behelyezem, kiveszem a jelölőt, és ugyanúgy, mint a másik oldalnál, itt is rövid pálcákkal fogjuk végighorgolni ezt az oldalt. Hogyha elkészültünk a táskának ezen oldalával is, akkor megfordítjuk a munkánkat. Így. És a szemeknek csak a hátsó szemébe fogunk rövid pálcákat horgolni egészen idáig. Szóval ide fogom behelyezni a horgolótűmet, felveszek egy adag fonalat, áthúzom, majd pedig a két hurkon is áthúzom. Megvan az első rövid pálcánk. És végig csak a hátsó szemekben horgolunk. Elértem a válpánt kezdéséhez, így pedig úgy fogom folytatni, hogy szintén csak ebbe a
tőlem távolabb eső szembe fogom horgolni a rövid pálcákat egészen végig a következő táska oldalig, táska test oldaláig. Így. Találkozunk, hogyha ezzel meg lesztek. Miután elkészültünk ezzel, megfordítjuk a munkánkat. Így. És sima rövid pálcákat fogunk horgolni minden egyes szembe. Ugye behelyezem a horgolótűt, áthúzom a fonalat, majd a két hurkon, ami a horgolótűn van, azon is áthúzom a fonalat. És így fogok haladni végig, egészen itt és itt végig. Yeah. Slow, nice and slow. When you look at me with those deep dark eyes, I start to